nemzet totális mozgósításával és harcba állításával megbízott magyar királyi tárca nélküli miniszter mellé beosztott tábornok bíróságának büntető intézetéhez rendelt őrosztag. Ez volt az az őrség, amelyik a Sopron kőhidai fegyház H-alakú épületének kijelölt egyik szárnyában foglalta el helyét. Ide kerültünk mi december 12-én a késő esti órákba. December 12-én este jött egy nagy szállítmány, beszállítás. Ezért Margit-Kőri fogház kiürítésével kapcsolatosan hozták több autóbusszal. Na most ezek között volt Bajcsi Zsilinszky is. Rajk László, Hajdi Kálmán, Jávor Pál, Titkos Ilona. Sokan voltak. Cella. Az ajtó erősen vasalt. A padló repedezett. A mennyezetről villanykörte lóg le. A bejárattal szemben magasan vasrácsos ablak. Legénységi vaságy, rajta szalmazsák. A szobában poloskák, egér is van, de csak éjjel. Itt lakom. Bajcsi Zsilinszky, Endre és én is a harmadik emeletre kerültünk egy zárkába. Közvetlenül egymás szomszédai voltunk. Én rövidesen pár nap múlva, ugye a véletlen folytán írnok lettem, mert megjelent egy szakaszvezető, és megkérdezte, hogy Alezeres úr, nincs kedve lejönni az osztályirodára dolgozni? Mondtam, dehogy nem, azonnal meg sem szabadulni. Akkor már összeköltöztem Révai Kálmánnal a harmadik emeleten egy zárkába. Ez már nagyon jó volt, mert lehetett valakivel beszélgetni, nem volt az ember a saját gondolataival elfoglalva teljes magányba. Ki kell kerülnöm a cellából? Borbély legyek, vagy írnok? Ezt fogom megkísérelni. Az őrmester úrnak elárulom titkomat, hogy rajzolok. Megdöbbenve kérdő, hogy valóban. Rajzol ugyanis fegyházi szaknyelven zsebmetsző. Megnyugtatom, csak egyszerű hazaáruló. Amikor lekerültünk már mind a ketten, amely a írnoknak az osztályirodára, rövidesen, talán egy kicsit nagy képűség, ha azt mondom, mi lettünk a fogházi igazgatók. Az altisztek bárgyúak voltak, műveletlenek. Azon kívül annyi ezük volt, hogy tudták, hogy a háború rövidesen véget ér, és akkor jó lesz jóba lenni azokkal, akik életben maradtak. Tehát ugye átvettük Kálmánnal együtt az irányítást. Palival együtt enyhe undorral gyártottuk a sok papírt, írtuk a szolgálati jegyeket, és vettük át lassanként a szálloda igazgatását. Olyan emberek voltak ugye írnokok, mint a Révai, meg az Almási, meg olyan házi munkások voltak, mint a Pataki, meg a Brann, kommunista fiatalok. Egy sor fiatalt házi munkásként kijelöltek, akik a többiek ellátását és szolgáltatását voltak hivatva megoldani. Így mindenkit megismertünk többé-kevésbé, volt akiket nagyon jól is, hisz arcról és névről való megismerés is megtörténhetett. A dossziék tartalmát a szigorúan bizalmas hülyeségeket elégettem. A fedőlapokat pedig elloptam, hogy rajzolhassak. Erre nem tudnék egész pontosan felelni, hogy vajon én kezdtem meg az írást hamarébb, vagy Kálmán a rajzolást, de körülbelül egy időben. Egy-két hét kellett ahhoz, hogy befészkeljük magunkat az irodába, és már bátrabban viselkedhessünk az altisztekkel, foglárokkal szembe. Hát mondjuk azt, hogy január elején kezdtünk gondolkodni azon, hogy én írok, ő rajzol. Őreim jó voltából meglátogathattam Bajcsi Zsilinszky Endrét. Megilletődötten léptem át a nemzeti felkelés vezérének küszöbét. Mosolyogva egyezett bele abba, hogy lerajzoljam. Véleményem szerint Kálmán a rajzolást csak karácsony után kezdte meg. A kép azonban valós helyzetet ábrázol, mert Bajcsi Zsilinszky Endrének külön őrizete volt, és valóban beszélgetett az őreivel. Az én nézetem szerint Kálmán ezt a rajzot Bajcsi Zsilinszky Endre mártír halála után készítette el egy olyan jelenetről, amely megtörtént a valóságban, de akkor még nem volt módja Kálmánnak ezt lerajzolnia. Igen, hát szerintem, ha Magyarországon Bajcsi Zsilinszky
Endrének méltó emléket akarunk adni, akkor ennek a képnek ott kell lenni az iskolákban, ott kell lenni azokban a hivatalos helyekben, ahol Bajcsi Zsilinszky Endre nevének jelen kell lenni. Ez a Bajcsi Zsilinszky. Egyébként nagyon karakár, mokány kis ember volt. Amikor jöttünk, vagy vittek bennünket, de ahogy jöttünk, mi vittek bennünket Margit körútról, akkor szó volt arról, hogy őt meg kellene szöktetni azon az autóbuszon, amivel, onnan most már biztosan emlékszem, hogy egy autóbuszon voltunk, és szó volt arról, hogy meg kellene lépni. Meg is lehetett volna, hiszen az autóbuszokat nagyon gyöngén őrizték. Részben az öregek, nem állítom, hogy az ő befolyására, hanem más öregeknek a hozzászólására is azt mondták, hogy nem, ezt most végigcsináljuk, mert ahogy páran a fiataloknak sikerül is, akkor az öregeken verik el a port. Két alkalommal is módja lett volna a szökésre, és nem vállalta a szökést. Tehát ahogy így és Gyula írja, a tudatos halálvállalást vállalta, és azt hangoztatta, ha Kis János, Nagy Jenő és Tarcsai Vilmos életüket áldozták a hazáért, akkor nekem sem szabad élve maradni. De nem öngyilkosság, hanem önkéntesen választott halál volt. Igen, Bajcsi Zsilinszky. Elég volt ehhez Révainak, az arcát leskiccelte, ezt aztán emlékezetben utána az egészet így megcsinálja. Nem kell nyilván ezt így neki órákig rajzolgatni ott. Másnap reggel kiderült, hogy ő a szomszéd, miután hát együtt voltunk vele a buszban, és hát a kapcsolatunk, ha szabad így mondani, arra szorítkozott, hogy reggelenként volt mód valamennyit beszélni, hogy hogy vagy, ő tegezett, én természetesen magáztam, mert én 19 éves voltam, ő 60. Van-e pered, mikor fogják a dolgozat tárgyalni. Ő magáról mondjuk legfeljebb olyat mondtak, hogy hát én nekem is elkövetkeznek a nehéz idők. Valami ilyesféle volt a legsúlyosabb, amit mondott, de természetesen nem beszélgetett arról, hogy mi lesz. Talán második napja lehettem a Margit körúton, amikor éjszaka teljes elsötétítés mellett belöktek egy embert az árkába, aki mellém feküdt le, mert mellettem volt hely a szalmán. Amikor reggel kivilágosodott, akkor láttam, hogy egy 30 év körüli fiatalember került mellém. Hát megismerkedtünk egymással, és akkor tudtam meg, hogy ez Pataki István, csepeli ifjú munkás. Nagyon sokat mesélt ugye a munkások életéről, az egész szervezkedésről, már értem a 44-es dolgokat. Én is ugye tájékoztattam őt, hogy ki vagyok, mi vagyok, hogy kerültem oda, mert persze ugye rettentő csodálkozott a rendezési disztinkcióba, feküdtem ott a szalmán. És nagyon szimpatikus fiatal ember lett előttem. És amikor írnok lettem, rögtön kivettem házi munkásnak, pár nap múlva megtudtam, most kerül főtárgyalásra. Ben, ránk olvastak a hazaárulást, a kommunista szervezkedést, a felforgatást, az árulást, mindent, aminek következtében az ügyész az mindannyiunkra halált kért. A Pesti volt nálunk az elsőrendű vádlott, második a Pataki, én voltam a harmadrendű vádlott, utána Lőrinczy Auguszta, és végül pedig a Krajcz Róbert. A fegyházon kívül az iskola területén volt berendezve egy ilyen bírósági helyiség. Persze ezek is csak olyan komédiák voltak, hiszen az egyik nap az egyik bíró volt, a másik nap ügyész, a harmadik nap védő, tehát egymás között osztották fel ezek a hadbírák a különféle feladatokat. Igazán ottan bíráskodás, vagy jog, vagy valami az nem létezett és nem érvényesült. Nagyjából előre elhatározott ítéleteket is hoztak, ami nagyon keveset lehetett befolyásolni. Pataki István, Krajcz Róbert és Pesti Barnabás halálos ítéletet kapott, Golyó általi halálra, és a Bramberci, Bertalan és én 15 évet kaptunk. Én azért, mert az volt valami, mert nő vagyok és ő már családos. Ítéletet a Dominicsi Őrnagy, aki ennek az egész számon kérő széknek tulajdonképpen a vezetője volt, az hozta meg, és nem is kapta kegyelmet. Kivégzések előtt földszinti cellát jelölnek Kisíralomháznak. Egy őr feszületet tesz a cella elé, egy másik két gyertyát.
Mindenki siet. Suttogás. Ma megint akasztás lesz. A hatóságilag engedélyezett, sőt elrendelt gyilkosságot önként jelentkezők hajtják végre. Az emberiség megőrült. Korán reggel kiért, mentem 6 órára már be a cellájába. Ott ült a Pataki István. Szalmazsákon odaültem melléje. Másfél óráig beszélgettünk, és a végén nagyon megköszönte, hogy vele voltam az utolsó óráiban. Csak nyílik az árkám ajtaja, és megjelenik benne, és hoz egy almát, és nem tudom még valamit. És a Patakit is tökültem, búcsúzóul. Jóval éjfél után szóltak, hogy Bacsi Zsirci kért paput. Az úrvacsora vételben van egy ilyen kérdés az úrvacsora rendtartásban, hogy megbocsátasz-e az ellenek védkezőnek. Amikor ez a kérdéset föltettem neki, nagyon keményen, hirtelen kicsit odafordult felém, Adia Zoltán felé fordulva állt, azt mondja, tisztelt atyám, mindenkinek megbocsátottam. 24-én a hajnali órákban, 7 órakor találkoztam vele utoljára, én a zárkámból tartottam az iroda felé, amikor ő körülbelül az irodával szemben lévő fallá felé fordulva, 2 őr között állt. Ekkor kifakadt lelkemből az, hogy Mandi bácsi megfordult, kezet szorított velem, ez volt az utolsó készorítása Bajcsi Zsilinszky Endrének. Kivézés mindig elteltes dolog. Ugye megkötözik nagyon, átkötözik, kötélen így körbe kötözik, úgyhogy mozdul se tud. És egy kicsit ilyen tartásba van. Ilyen tartásban van a zenítét, így körülbelül, így van lekötve. Föltették egy ástok egy félére, zakasztó felé, csak egész lazán a nyakába teszik a kötet. 3 honvéd vállalkozott Bajcsi Zsilinszky Endre kivégzésére, mivel a hivatalos ítélet végrehajtó Budapestről nem távozott el. Németh Mihály 10-es volt a főhonvéd, Stasák Mátyás volt az egyik segédje, és egy Veszeli nevű honvéd, akinek a keresztnevét nem tudom, volt a másik segédje. Jambrics Oszkár cisztercita papot Stasák úr kíséri. Stasák úr a kivégzéseknél, mint önkéntes hóhér működik közre. Akasztásonként 25 pengőért. A kivégzéshez orvosként Aranyi Sándor raptársunkat rendelték ki. Na most aztán, amikor az orvos megállapította a halált, akkor szólították engem, hogy menjek oda. És amikor elkezdtem mondani a mi atyánk, hogy a toronyon megszólaltak a harangok. Amíg én mondtam, hogy mi atyánkot harangoztak el. Senki sem szólt ez szól sem. Némán tisztelgett a hagyjós. És délután bejött Révai Kálmán, és akkor hozta mondta, hogy szegény Bajcsi Zsilinszkyt kivégezték végrendeletében, amelyben a nála egyéb dolgok között a nála lévő dolgokat is szétosztotta, ráthagyta a kajáját, miután úgy látta, hogy neked nagy szüksége van egy kis táplálkozásra. Hát ebben a kajában voltak sütemények, volt szalonna, amivel nem tudtam mit kezdeni, mert azt hiszem belehaltam volna, hogyha ott megeszem a szalonát. De hát minden esetre a süteményeket napokra elosztva rágódtam rajta, hát leírhatatlan lelki állapotban, mert hogy mondjam, ez egy ilyen urvacsora jellege volt, hogy ez az én testem, egyétek, vegyétek, mint a Bajcsi Zsilinszky emlékére ettem voltak éppen. Azt. Na, hamarosan elkövetkezett az ön tárgyalása is. Ez azért egy nagyon jellegzetes per, amelyiknek a szereplőinek a története még sokszor ma is rejtélyes. Ilyen az elsőrendű vádlotté Topáé, akit most is igen ellentétesen ítélnek meg. Hasonlóan rejtélyes a másodrendű vádlottnak a dolga, Stolte Istváné. Végig csinálta a tárgyalást, és csak az utolsó szó jogán tartott egy igen hosszú beszédet, amelyben elmondta, hogy ő 1930 nem tudom hány óta beszervezett besugója a rendőrségnek. Ő az egyetemistáknak, illetve ötvös kollégiistáknak azzal a csoportjával bukott le először, amelyikben Rajk László is volt. Elmondta, hogy ott szervezték be először, ott tettek neki ajánlatot, és utána milyen szolgálatokat tett,
hogy utána milyen kiket buktatott le, ezt sajdító részletességgel elmondta, de rám iszonyatos hatást tett, szóval találkozni ezzel a jelenséggel, és el kell ehhez mondanom, hogy amikor később olyan ügyekben, mint a Rajkper, hogy engem félre lehetett vezetni, és elhittem a Rajkper bizonyos állításait, ebbe szerepet játszott az, hogy visszagondoltam Stoltéra, aki tényleg egy szimpatikus ember volt, és ott kellett látnom, hogy mi történik. Őszi megbeszéléseken, Rákóczi úti találkozókon, Pálfi Györggyel és Sólyom Lászlóval folytatott halk tárgyalásokon gyakran került szóba egy kirgiz nevű titokzatos úr. A kommunista párt delegálta Bajcsi Zsilinszky mellé, mint katonai szakértőt. Én az ellenállási mozgalom alatt már októberben, novemberben hallottam, hogy a kommunista párt egyik fővezetője Kirgiz áll néven, ugye szerepel. Azonban ki ez a Kirgiz, kicsoda, micsoda, arról fogalmam se volt. Aztán, mikor Kőhidán ugye letelepettünk, akkor föltűnt nekem, hogy a szemben lévő zárkában van ez a magas fiatalember, akkor tudtam meg, hogy ez a Kirgiz. Hát Rajk, igen. A Kirgiznek, igen. Kőhidán, ő szólított meg, én nem ismertem tulajdonképpen. Én a Júliát ismertem, a feleséget. Egy sétán az udvarban Rajk egyszer megszólított, és valahogy mellém került, mert ott ki kellett játszani az őröket ahhoz, hogy egymás mellé kerüljünk. És akkor felhívta a figyelmemet, hogy a Stoltéval ne barátkozzak. Hát ez a Rajk László bölcsességet, a nyugalmat árasztotta maga körül. De amikor elindult ez a menet Kőhidáról, 200 krumplink volt, egy megfőztük egy levesnek, de a héját is belefőztük. Hát én nem bírtam megenni azt a krumplit avval a héjával, mert van borszorszuk. És akkor azt mondta, hogy egy kislányom mondta rá, hogy te még nem vagy elég éhes. Ó, kérem szépen, Rajk. Könnyű megismerni ott a Rajk neve, de hát Rajk annyian járszeges az, hogy Rajk. Sokat beszélgettem vele. Ő kérte és megkapta azt, hogy magánszárkás lesz, nem tettek már senkit. Ő, ha volt ideális, akkor ideális kommunista valaki, akkor az volt. Itt a Rajk, igen. Ott olyan kapcsolatban voltunk, hogy eléggé rá volt szorulva arra, hogy ellássuk. Jó étvágyú volt, tehát így külön adagokat próbáltunk eljuttatni neki. Általában sikerült is neki is, meg a feleségének, a Földi Júliának is, aki viszont a Lőrinczy Gusztival volt egy cellába jelenjezve. A harmadik emelet egyik cellájában lakott Földi Júlia polgári egyén. Írnoki hivatásomhoz híven, ha tehettem, közvetítettem üzeneteiket. Földi Júlia üzeneteit Rajk Lászlóhoz, Kirgiz üzeneteit feleségéhez. Há, itt van a Rajk, igen. Sopronnak képviselője volt, és vaskezű belügyminiszter, ugye? És egyszer, amikor Sopronba jött, ugye, a vaskezű belügyminiszter ott a Széchenyi házba, a kommunista házba, pártházba szállott meg, amikor megjelentem ott a reverendába, hogy hát néztek rám, ki ez a csuhás itt, mit keres itt, tisítóan? Hát kérem szépen, ugye, és leesett az álluk, mikor legelőször ezt a csuhást hívta, engem hívta. Fegyintézetünk köztiszteletben álló lelkésze Geisbühl Mátyás. Alacsony termetű, halkszavú, mosolygós arcú pap. Amikor belép az irodába, kissé zavart. Nem ilyen fegyencekhez van szokva. Méltó társa Bárdos Jenő evangélikus lelkész. Réma, jöjjön! Réma, kállás, igen, na hát. Ennek a rajzat a hát. Na hát, ja igen, na kedves, igen. Hát, igen. Gyászul, Magyi. Ismered, olyan? Ismered? Kollégám. Ilyen volt? Ilyen. Most, hogy találkoztam vele, és még most is ilyen volt. Én az evangélikus templomba jártam, és én nagyon haragudtam akkor a lelkészre, meg a papokra, mert nekem ott Jeruzsálemről beszéltek, ahelyett, hogy Stalingrádról, vagy Berlinről, vagy Párizsról, vagy Washingtonról, vagy Budapestről beszéltek volna, ahol a világ sorra eldől, és nekem a Bárdosi Jenő, lelkész úr, az nekem Jeruzsálemről beszélt. Ezt kérem szépen a Kőhidai Fegyintézeti Katolikus Templom,
Áttörültem egy baloldalt, van a protestáns imaház. Eljött eszembe egy vasárnapi istentisztelet, úgyhogy február körül volt. Március eleje, február vége körül volt. Nekem megsúgták, hogy vasárnap vigyázzak, a fölvonul a nyilas hadbíróság is Dominicsali. Mikor vége volt az istentiszteletnek, oda jön hozzám Dominics, aztán kezet fog velem, azt mondja, jól van főhadnagy úr, máma így kör prédikál. Elmegy a hadbíróság, kivonul mindenki, oda jön hozzám Hardi, ellentenger nagy, és azt mondja, köszönjük édesfiam, mindent megértettük. 25-e után, mint akkor mentünk először misére, mindenki elment erre, az is, aki nem volt hívő. Mert hiszen ez egy alkalom volt a találkozásra, például Rajkné katolikus volt, Rajk református, megegyeztek küldönc útján, hogy a katolikus templomba mennek, mert ott jobb a beszélgetési lehetőség. Egy vasárnapon Cerkovics Péterrel fellopóztunk a kórusra. Ő meg tudja szólaltatni a hangszerek királynőjét. Én az alatt rajzoltam. Minden alkalommal többen lopózunk fel a lépcsőn. Így alakult meg a Siti énekkora. Én ugyan nem vagyok énekes, amelyen hangom sincs, hallásom sincs, de azért én csatlakoztam, mint főírnok hozzájuk. Arra is maradt időnk, hogy betanuljuk a virág vasárnapi passiót, és ezzel meglepetést szerezzünk többi társunknak. Ez az idea Révai Kálmántól és Zerkovics Pétertől származott, és a Geisbühl atya ezt lelkesen magáévá tette. Zerkovics Oszkár volt az evangélista, Révai Kálmán énekelte Jézus szerepét. Ők ott Köridán egy művészi életet is tudtak élni, és őnek ebben nagy vezető szerepe volt. Eddig lovon ültem, most e felfordított Weidlingon, és csöpörből merítem az ihletemet. Hiába, aki művész, az művész. Én nem vagyok az. De megkísérlem, hogy a körülményekhez képest a legszebben éljek. A Sitiben Jávor Pál képviselte a művészvilágot. Tarka sájában felettébb rokonszenvesen. Még 1944. október 15-én elrendelték a nyilasok, hogy éjjel is, nappal is jelentkeznie kell a következő szavakkal. Én Jávor Pál hazaáruló vagyok, mert eladtam a zsidóságnak hazámat. Igen, ez Jávor Pál. Nekem a Jávor Pál se gondolta volna, hogy ő ide kerül. Olyan bajtársiasságot, olyan baráti együttérzést ritkán tapasztaltam, mint Markos Gyuri részéről. Ő volt, aki először tárt fel előttem egy általam addig nem ismert ideológiát, amely rögtön közel férkőzött szívemhez. A fűtetlen kőhidai cella nem volt Gyurkának való. Csak a közeli jobb jövőbe vetett hit, és a fejére kötött kockás kendő tartotta benne a lelket. Kockás Ferenc öccsével, Gyulával együtt összeköttetésbe került dr. Novák Károllyal és a kommunista párttal. Sólyom László és Markos György tanácsára a mávakban gyártott páncéltörő ágyuk nagy részét visszatartotta. Almási Pál a nyilas hadseregből kicsapott hadiműszaki törzskari alezredes szobatársam, kenyeres és köteles pajtásom. Az ellenállási mozgalomban feladatai közé tartozott, hogy társaival megakadályozza a hidak és gyárak felrobbantását. Hát ez az én karikatúrám, hogy kettőt készít az Évai Kálmán, ezt amelyik erősen karikírozva van, és a másikat, amely nem. Teli találat. Elnöki osztályának a főnöke. Pontosan, ennél jobb kifejezést nem is lehet találni, mert az elnöki osztályban, ugye, egy minisztériumon belül, ott sűrűsödik össze minden lényeges a minisztériumra vonatkozólag. Ugye, amit Pali csinált ottan a fegyházban, az fantasztikus. Ez az Almási, igen, ez is egy nagyon jó kép, ezzel a pipával, de nagyon jellegzetes, nagyon jól sikerült kép. Ez a Lőrinc. Guszti, igen, aranyos teremtés. Gyógyító mosolygással ment ottan a Guszti. Nagyon élénk, bőbeszédű, helyes arany, akkor még nagyon fiatal kislány volt. Hát oda is van írva, hogy ez én vagyok, és ez Sopron Kőhidán készült, Révai Kálmán rajzolta, és azért rajzolt engemet így, mint ezt elmondta, mert én elég vidám voltam ott viszonylag a körülményekhez képest.
Igyekeztem azért az optimista alaptermészeten megőrizni és hinni abba, hogy vége lesz a negyedszer. Lőrinczi Auguszt a hőtársadalmunk legsúlyosabb tagja, 15 mázsás. A Kommunista Párt Ifjú Munkás Szövetségében dolgozott. A gyárakban dolgozó fiatalokat szervezték és irányították. Szabotázsokat hajtottak végre, a gyárakban levő magyar anyag megmentésére törekedtek. Guszti a nyomdaügyek intézésében is járatos volt. Mindezt azonban nem vallotta be. Ezért kapott csak 15 évet. Azt hiszem, hogy nem álltam modellt. Hiszen nem álltam modellt. Talán csak az lehetett, hogy egy ilyen, ott volt nálunk egy ilyen beszélgetésnél, és utána talán csináltam ez a rajzot. A női cellában kedvesen fogadtak, és megígérték, hogy ha legközelebb jövök, valódi forró feketével kínálnak meg. Alig vártam, hogy ismét felmehessek. Üres dosszié fedeleket is vittem magammal, hogy vendéglátóim arcvonásait is megörökíthessem. Én például úgy ismertem meg a Révay Kálmánt, azon kívül, hogy láttam ott a buszon, meg tudtam, hogy ki, egyszerűen bejött az árkába. És rendszeresen. Ő csinálta azt, hogy rendszeresen, minden nap, vagy másnaponként meglátogatta a hölgyeket, véglátogatta ilyen lovagiasan. Kálmán szerette a hölgyeket, jobban tudott beszélni, ugye az ő vicces modorába el tudta szórakoztatni őket. Kifejezetten ugye ő volt a kedvenc mondjuk, mert jobban dumált minden. Fiatalos, mosolygós, piros posgás, harcsa, bajusszal, katonás, egy jó humorú. Ő is azt hiszem, szóval nem, hogy neki is mindig jó kedves udán volt, de fontosnak tartotta azt, hogy valakivel beszél, vagy bemegy az árkába, akkor árasszon magából egy ilyen bizakodást, egy ilyen... Szóval tényleg egy ilyen légkört. A halálra ítélt el együtt, zokogott, a felmentettekkel pedig együtt ünnepelt. Tehát mikor rám került a sor, eléggé a sor végén, mert hát igazán nem én voltam a fontos, akkor Kálmán bátyám, akkor már kezdtem úgy hívni, azt mondta, hogy na gyere be, őt visszategeztem azért, na gyere be, azt mondja, hát most akkor ennek örömére ezt megünnepeljük, és kedvezményes ellátásban részesült, úgyhogy adott nekem valamelyes fölvágottat, amivel még ott azt hiszem helyszínen egy kis kenyér kíséretében megettük. A Révay Kálmán magáról is egy nagyon-nagyon jó önarcképet csinált, mert ténylegesen így nézett ki, ilyen sasorral, biliárd golyófejjel, elmaradhatatlan pipával. Mindig pipált önök a szájába. Ha nem égett a pipa, akkor is a szájába volt. Az pipa nélkül elképzelhetetlen ember volt. Ez a Révay Kálmán, jellegzetes kis pipás. A másik oldalára a képnek ez van írva. Ha már megúsztam a kötelet, én sem maradjak ki a gyűjteményből. Igen? A honvédségből kicsaptak, a szálasi berekfi féléből, erre büszke vagyok. Lefokoztak, ez egy kicsit fáj. A kötelet megúsztam, ez az, amire fel kell építeni új életemet. 10 évet kaptam, de talán nem fog 10 hétig sem tartani. Eszembe jutott a kis köpcös alhadnagyról a Denevér című operett. A fogház és Frosch a börtönőrök gyöngye. A Denevér keringőjét dúdolom, és magam sem tudom, mikor zuhanok bele az egészséges álom feneketlen mélységébe. Amikor Kálmán már komolyabban elhatározta a rajzok elkészítését, akkor Straussnak a Denevér operettjére akartunk utalni ebben, hogy ez a fogház annak, aki már megkapta az ítéletét, és nyugodtan ült, és várta a háború végét, annak egy kicsit ilyen Strauss-Denevér-szerű fogháznak tűnt föl. Igen, hát szóval itt is ez a füst és a Denevér, ez Révay Kálmán elítélt volt, tehát ő vele már megszűnt mindenféle hatósági eljárás a börtönön kívül. Élvezte az elítéltek és a túlélők ugye reménységét. Én nálam ez nem így volt, én vizsgálati fogoly voltam, és megvallom, hogy szörnyű állapotban, elesett, nyomorult állapotban voltam, és még cigarettám sem volt. És ott a cellában egyszer csak zörög, a kulcs a zárban,
kinyílik, a Schmasser mögött ott áll Révai Kálmán, az ő kopasz fejével, sas orrával, mosolygós szemével, bajuszával és abban a csodálatos hangjával, és átad nekem 2 pakli dohányt, azt mondta, fogyaszd el, jó egészség. Révai megjelent a fegyőrrel, és mindig ki tudta találni azt, hogy hogy tud információt adni, és hogyan tudja az emberben tartani a lelket. Így volt például, hogy még valamikor december közepén hozott nekem egy passziánsz kártyát. Nem kártya volt az, hanem Makai Miklósnak, aki szintén egyik oszlopos tagja volt, civil szárnyról ennek a Kis János féle szárnynak, az a saját fényképét szétvágta és kártyának megeszkábálta, és azt mondta, hogy ezt üzeni nekem, hogyha nem tudok mit csinálni, akkor rakjam ki passziánsznak. Makai Miklós már az ősszel lelkes tagja lett mozgalmunknak. Ő hozta fel Kis János altábornagyot autón Kőszegről Budapestről. Irodájában a nitrokémiánál gyakran tárgyalt a Magyar Front Központi Bizottsága. Kálmán volt a barátságosabb, aki jobban tudott ugye a legénység nyelvén, az altisztek nyelvén ugye beszélni, hiszen ő csapattiszt volt, én pedig ugye, hogy úgy fejezem ki magam, irodista voltam inkább. Tehát mondjuk én átengedtem ezt a teret ugye Kálmánnak, és ő mondjuk a maga könnyed modorában jobban tudott beszélni a legénységgel, altisztekkel. Voltak neki olyan rajzai is, hogy az egyes foglárokat, kulcsosokat lerajzolta, ebben a jó indulatot akarta megnyerni. Akik itt jönnek össze, azok mind bűntársak, és mind tett, vagy legalábbis megkísérelt tenni valamit. Munkás, arisztokrata, kommunista, kisgazda, paraszt és katonatiszt, itt mind bűntárs és testvér. Bűntársak és testvérek, szerb, olasz, lengyel, horvát, szlovén fogolytársaink is, akik mind az emberséges életért, a szabadságért küzdöttek. Nem kell sokat törni a fejünket azon, hogy milyenek voltak az állapotok Sopron-Gőhidán. Egy halódó rendszernek a végbomlása volt ez már. Mi írnokok abban a kivételes helyzetben voltunk, hogy nálunk ugye fegyház nyelven fejezem ki magam, hipis, ugye, azaz cella átkutatás ugye nem volt. Amikor elindultunk Sopron-Gőhidáról március végén, akkor is mi kivételes helyzetben voltunk, mert volt egy pár szekér is a menetben. A mi podgyászunk ott utazott, nem kellett cipelni a koffert úgy, mint a többi politikai fogolynak. Tehát ugye nem volt semmiféle akadálya annak, hogy ezt megőrizzük. Március 29-én reggel elindult egy karaván. A Sopron-Kőhidei politikai foglyoké, és megyünk, ki tudja hova. Egy nappali pihenünk alkalmával tárult elénk a Perszembaigi vár képe. Papírt és ceruzát kerestem, és rajzolni kezdtem. Csak azért is. Révai rajz könyvével, illetőleg albumával csak 46-47-ben, amikor megjelent, akkor találkoztam. Akkor láttam azt, hogy micsoda nagy dolog ez a könyv. Ez egy egyedülálló csoda. Nem tudom, nem akarok itt nagy szavakat mondani, hogy a világtörténelemben, a börtön naplóknak a sorozatában van-e ehhez hasonló, de számomra ez egy fantasztikus könyv. Úgyis, mint történelmi dokumentum, ahol a látvány élménnyel mutatja be Sopron-Kőhidát. Másodszor. Ez a könyv erkölcsi nagyságánál fogva óriási. Tudjuk, Révai az egész börtöt lerajzolta a bírákkal, a smasszerekkel és a foglyokkal együtt. Ez nagy dolog. Egységbe foglalta ezt az egész társaságot, és ezzel letette oda a történelem asztalára, ezek mind eszközei volt. Azután pedig már gondoltak Kálmán arra, hogy ha vége lesz a háborúnak, akkor ezt ki kéne adni majd a albumba. Sikerült is, mert 46 tavaszán megjelent ez a könyv, nagyon kis példányszámban,
a Honvédelmi Minisztériumira anyagi segítsége mellett pár száz példányban jelentetett meg. Utóirat. Fegyenc életem vitéz alhadnagyunknak, a kőhidai fegyház frossának jóvoltából, a Johann Strauss-i denevér jegyében folyt le. Ezért láthatjátok őt, a denevért minden rajzomon. A 106. vázlaton már beteg, szegény és kopott. És az utolsón elüti a busz. Hülyeszkedtünk, bácsi.